Adri? Nem jött vissza velünk. Próbálta volna, hogy jöjjön, de Leült. Azt mondtam, majd visszajön egyedül. igen, tegnap is úgy volt. Édesanyád fele hol jár? Anche nem a napod esik, és azért nem. De jó betugrálsz. Nem fél. Ne így jár, köp ki! Köp ki! Na itt lehet köpködni egyedül. Hátul is tudsz úszni. Jaj, de ügyes vagy. De jött egy hideg áramra. Igen? Aha. Végre tudj is a víz is. De olyan hideg áramlat volt. Ilyen olajos. Innen jön most egy olyan hideg. Gyere figyelj. Ettől már hogy? Igen. Gyere arra. Aha, itt érzem. Itt nagyon hideg. Mondom, onnan jön egy hideg áramlat. De hogy... Kiabáljál édesapádnak, hogy apa, szia! Kiabáljál oda bele a kamerába. Oda. Szia, Zara! Valahol. Hát de a csapkodod, akkor nem tudom. Már eddig ér neki, nyakáig ér a víz. Jó, gyere. Hozzá törülködök, igen. Jó. Gyere, menj ki a törölközőig. Megfázik. Addig bújj bele a vízbe, meg ne fázzál. Azt mondja, mindjárt jövök. Jó, akkor most már ennyi volt. Gyere. Melyiket nyomja meg, a pirosat vagy a lentit? Szépen. A pirosat? Meg fölül és alul is. Ezt? Nem, ott a Pirosat. igen.